Sziasztok! Most ígéretemhez híven akkor ma is jelentkezem egy videóval, ez egy picikét most rövidebb lesz, mint a tegnapi, nem gondolom, hogy valaki 20 percet végig fog nézni, úgyhogy igyekszem baromi gyors lenni. Tegnapi szelvényekkel kapcsolatban, ugye láttátok, feltettem mind a két szelvényt, most az egyiken ugye csak szögletszámok voltak. Mi a tapasztalat? Azt mondja, hogy 8-ból 4 jött, tehát azok mondjuk elég egyszerűen, viszont volt 4 meccs, aminek köze nem volt igazából ahhoz a szögletszámhoz, amit megjátszottunk. Az egyik a Milan-Napoli szögletszám, több mint 8,5-re tettem, hát ott 3 szöglet volt összesen, baromi gyenge meccs volt. A Genoa-Atalantán volt 11 szöglet, ott több mint 8,5-re tettük, tehát az jó volt. Az Aston Villa Manchester United-et több mint 9,5 szögletet tettük, ott volt 18 darab szöglet, tehát egész komoly, szerintem a maximum tipmixes megengedett szögletszámra is tehettük volna, az már olyan 2 fölötti odds egyébként, tehát még az is meg lett volna. A West Ham Arsenalon több mint 9,5 szögletszám, kis hiány nem volt meg, tehát ott 8 szöglet volt összesen. Köszönhetően egyébként a West Hamnek a baromi gyenge teljesítményére, hiszen egy 6-os borított nekik az Arsenal. Nem is értem, tehát azért erre nem számított szerintem senki. Arra igen, hogy nyer az Arsenal, hiszen nagyon jó formában vannak, de arra, hogy a West Ham otthon gyakorlatilag gólt se rúg, és egyébként 2 szögletet rúgtak. Tehát semmi, nulla támadó játékuk volt igazából. Sevilla Atletico Madridon volt 10 darab szöglet, tehát az pont meg volt, a szögletszámon 9,5-re volt rakva, az azt jelenti, hogy 10-nek kellett lenni, az pont 10 volt. Ott egyébként a Sevilla nyert 1-0-ra, tehát az is egy érdekes eredmény volt, nem tudta az Atletico betalálni. Hoffenheim Erster FC Köln, ott volt 13 darab szöglet, itt szintén több mint 9,5-re tettük, 10 is elég lett volna, jött. A Montpellier Lyon több mint 9,5, tehát ott 10 szögletnek kellett volna lenni, ott 6 volt összesen, illetve a Le Havre Rennes, szintén francia bajnokin a szögletszámot több mint 8,5-re tettük, 6 darab volt összesen. Milyen következtetést vonok le ebből? Franciára biztos, hogy nem fog tenni többet szögletszámot, viszont az angol az elég jó. Főleg ugye ott is meg kell nézni, hogy kik játszanak egymás ellen. Tehát ha 2 támadó szellemű csapat futballozik, akkor az szinte biztos, hogy 10 fölötti szögletszám lesz. Én a West Ham Arsenalnál is megkockáztatom, hogy bármilyen más napon több mint 10 szöglet lett volna. A West Ham nagyon gyenge volt tegnap, tehát az, hogy egy sima 6-ost kapnak otthon, még akkor is, hogyha az Arsenal most tényleg nagyon jó formában van, az azért egy kicsit erős. Ennyit erről a szelvényről, nem volt ez annyira gáz így elsőre szerintem így szögletszámokban. Tanuljunk együtt ebből, mi az, amire érdemes tenni, mi az, amire nem. Oké, tehát volt itt ez a nagyobb szelvényünk, ami volt egy 4200-as odds, 400 forintért, maximum nyeremény 1.680.000. Nagyon kevés hiányzott egyébként ahhoz, hogy ezt telibe verjük. Paks Kecskemét. Azt választottam, hogy a második félidőben mindkét csapat szerez gólt. A Paks szerzett gólt, tehát 1-0-ra nyertek, a Kecskemét nem tudott betalálni, de elég kiélezett mérkőzés volt, tehát lehetett volna akár 1-1 is, vagy mondjuk a hazai 2-1-es győzelem. Tehát benne volt a mérkőzésben ez. Nem az, hogy nagyon mellé lőttünk, tényleg egy gól kellett volna igazából. És itt tényleg necces volt, a Kecskemét is jó formában van, tehát nem akartam én ezt máshogy tenni, lehetett volna X is. Tudjuk, hogy a Paks azért igyekszik minden mérkőzését otthon megnyerni, sőt idegenben is, de azt nem gondoltam, hogy a Kecskemét a jó formája ellenére nem tud betalálni. Pakson minden nem sok híja volt. A West Ham Arsenal mindkét csapat szerezett, az előbb már mondtam. Tehát az, hogy a West Ham otthon nem tud gólt rúgni, az számomra nagyon-nagyon érthetetlen, főleg úgy, hogy az Arsenal 6-ot borított nekik. Nagyon jó formában vannak, nagyon jó formában van az Arsenal. De az, hogy egy 6-os lő, hát nem tudom, tehát nagyon erős. Oké, következő meccs, tehát ugye nem jött be, mindkét csapat szerez gólt, nem jött be, csak az Arsenal rúgott gólt. Egyébként ez volt a legkisebb boc ezen a szárnya, 1,75. Na, mindegy. West Ham azért, hogyha rúgott volna egyet,
lehetett volna. Aston Villa Manchester United mindkét csapat szerez gólt, vendég és igen, ezt egy 4,55-ös oddszér eltaláltuk, 1-2 lett a végeredmény. Itt nyerhetett volna egyébként az Aston Villa is, egy nagyon jó mérkőzés volt, a Manchester is baromi jó formában, aztán talán a negyedik meccsüket nyerték meg zsinórban. Nem azt mondom, hogy olyan baromi meggyőző a játékuk, de most valahogy minden összejön nekik. Nem játszanak rosszul, olyan nagyon kiemelkedő játékosuk hát szerintem nincs is, bár ez a Højlund most elég ügyes, meg múlt héten talán a Rashford volt, rúlt 2 gólt is. Szóval úgy valahogy minden összejön nekik. Ja, és a Onana a kapusuk tegnap mindent megfogott. Tehát tényleg nagyon sok múlt rajta, mert akkor se szólhattak vele egy szót sem, hogyha simán nyer az Aston mondjuk 4-1-re. De tényleg egy nagyon jó meccs volt, Manchesternek most szerencséje van, ezt lovagoltam én meg, de azt is, hogy az Aston Villa is jó formában van, hát most tényleg pekjük volt egy kicsit, de ez a 4,55-ös odds ez jött. VfB Stuttgart Mainz, második félidő mindkét csapat szerez gólt, ezt már talán említettem az előző videóban, hogy németeknél azt figyeltem meg, hogy a második félidőben szeretnek dönteni inkább a mérkőzésre. Az első félidő az a legtöbb esetben egy kis poltolózásról szól, kivéve persze, ahol nagyon nagy különbség van a két csapat között. Itt az volt a kérdés számomra, mert a Stuttgart is jó formában van, hogy a Mainz vajon szerezze gólt, és szerzett, ráadásul a második félidőben, úgyhogy 3-1-re nyert egyébként a Stuttgart, ez 3,15-ös odds volt, nem rossz. Hoffenheim, FC Köln, mindkét csapat szerez gólt, hazai és igen. Hát itt mindkét csapat szerzett gólt, 1-1 lett a mérkőzés, csak hát ugye nem sikerült a hazai győzelem. A Hoffenheimet azért alkalmasnak tartottam arra, hogy otthon tartsa 3 pontot, hát ez itt most mellé lőttünk. Nem sokkal, ugye, mert mindkét csapat gólt szerzett, de nem érkezett a hazai győzelem. Genoa Atalanta, mindkét csapat szerez gólt, vendég és igen. Ez hasonlatosan a Aston Villa Manchester United mérkőzéshez volt az elképzelés, hogy a Atalanta nagyon jó formában játszik, tényleg láttam is őket múlt héten is. Itt is az volt a kérdés, hogy Genoa rúg-e gólt. Az Atalantának rúgott, de sima 1-4 lett a vége, bár nekünk ebből a szempontból teljesen mindegy, 4,75-ös oddszér ez is jött. Milan-Napoli, mindkét csapat szerez gólt, hazai és igen. Hát itt a hazai sikerült, de a Napoli nem tud gólt rúgni, 1-0-ra nyert a Milán. Egy gyenge mérkőzése. Jó formában van a Milán is, persze nem olyan formában, mint tavaly. A Napoli viszont valamiért nagyon gyenge, de azért azt gondoltam, hogy itt két nagy múltú csapat, ugye ha másért nem, ugye a szurkolók miatt majd azért egy picit egymásnak ugrik, és akkor lesz egy ilyen 2-1, 3-1, 3-2, valami ilyesmi eredményre számítottam volna, de nem egy hazai 1-0-ás siker lett, tehát itt nem sikerült a mindkét csapatnak a gólszerzés. De mondom, látjátok, hogy nagyon nem lőttünk mellé, tehát vagy azt látjátok, hogy melyik csapat nyer, vagy azt, hogy mindkét csapat szerez gólt, tehát valami jött, és amik nem jöttek, ugye a hétből azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4 nem jött, de mind a 4 ilyen 1-1 gólon múlott. Tehát tényleg a Paks Kecskeméten is, ha Royal Kecskemét egy gólt már megvan, ha West Ham rúg egy gólt már megvan, ha Hoffenheim rúg egy gólt megvan, a Milán Nápolyon meg, hát ugye igen, ott kellett volna a Nápolynak, és meg még egy Milán gól, ott az egy picit neccesebb, de mondom, nem volt föltől elrugaszkodott. Tehát ez volt a tegnapi szelvénynek az elemzése, és akkor ma mit rakunk, nincs túl sok jó esemény, nem is javaslom, hogy csak azért, mert nincsenek jó meccsek, de kitaláljátok, mint valami török, meg görög, meg Ciprus, meg mit tudom én, milyen bajnokságokat, csak azért rakjunk valamit. Hétfő van, ez egy ilyen, örüljünk neki, hogy van 3 prémium bajnokságból mérkőzésünk, az egyik a Juventus Udinese, ugye olasz bajnoki, a másik az Almeria Athletic Bilbao, spanyol bajnoki, illetve van a Crystal Palace Chelsea angol bajnokink, illetve én meg egy Arouca Portót is belevettem ebbe a történetbe, ez a Portót is jó csapatnak találtam, illetve arra, hogy győzzön. Na most itt a Juventus Udinese sima hazai, 1,34-es odds, Almeria Athletic Bilbao vendég 1,65. Hát az Almeria otthon, nem hogy otthon, a spanyol bajnokságban idén mérkőzést nem nyert.
Tehát nem tudom, hogy volt-e példa már a spanyol bajnokságok történetében arra, hogy 23 forduló alatt egy csapat nem tud nyerni. Nem 23 forduló volt a spanyol, most gyorsan puskázok egyet, de azt mondja, hogy igen, azt mondja, hogy Almeria 23 mérkőzésen 6 pontot szerzett, a 6 pontjuk az is 6 darab döntetlen. Tehát nem tudtak nyerni a spanyol bajnokságban. Nem, mindegy, hát most kezdjék, hát most nem fog ezen mondani semmi, de hogy olyan nagyon nem rakom mellé, hogy a Bilbaót játsszuk meg. Crystal Palace Chelsea vendég 1,75 ér, illetve Aroca Porto 1,33-as oddsért, ez így egy 5-ös odds. Ki milyen tétel teszi. Én ugye megfogadtam, hogy most egy új szériát kezdünk, 500 forintokat teszek fel a szelvényekre, tehát tök mindegy, mekkora az odds, ez ennyit szállnak rá, egy szelvényre, és akkor majd meglátjuk jövőben, hogy ez jó-e vagy nem. Azt is mondtam tegnap, hogy nem teszek ilyenekre, hogy hazai, döntetlen vagy vendég. Viszont mondom, mivel hogy ennyire kicsi a kínálat, teszek ilyet. Na most ez vagy igazolni fogja azt, hogy miért nem rakok ilyet, vagy pedig most kivételesen ez a 4 mérkőzés egyenesben jönni fog. Az se jelent semmit egyébként, mert ezek annyira tudik, hogy jönniük kellene. De mondom, szinte biztos, hogy a 4-ből egy el fog menni. Oké, ami ettől egy picit komolyabb szelvény, az sem annyira komoly, de itt már egy 22-es oddszot össze tudunk kapirgászni. Az egyik a Juventus Udinese handicappel 0-1 Juventus hazai győzelem 2,26-os oddsért, illetve van egy Almeria Athletic Bilbao gólszám 2,5 vendég és több. Tehát azt gondolom, hogy itt vagy a Bilbao nyer mondjuk 3-0-ra, vagy lesz 1-2, vagy tehát valami legalább 3 gól lesz a mérkőzésen, de Bilbao győzelemmel. Ez 2,87-es odds, illetve van egy Crystal Palace Chelsea, ahol mindkét csapat szerez gólt. Azt értem, hogy vendég és igen necces, mert nincs jó formában a Chelsea, de mégis inkább őket tartom esélyesnek erre a mérkőzésre, egy 3,50-es odds. Tehát Juventus Udinese handicappel, 0-1-es handicappel Juventus győzelem, Almeria Athletic Bilbao vendég és több mint 2,5 gól, illetve Crystal Palace Chelsea, mindkét csapat szerez gólt vendég, és igen, ezek lennének a mai én tippjeim. Ezeket a szelvényeket felteszem a csoportba, hogy ott láthatjátok a számokat, meg azt, hogy milyen oddszok, meg hogyan, mert egy videóban nem biztos, hogy meg tudjátok jegyezni. A lényeg az, hogy nem kell csüggedni azért, mert most hétfő van és nincsenek annyira jó meccsek. Örüljünk neki, hogy van ez a 3-4 olyan mérkőzés, amiről azért van információnk, tehát tudjuk, hogy ezek a csapatok hogyan játszottak az utóbbi időszakban, mire képesek. Simáknak kellene lenni ezeknek a mérkőzéseknek. Még annak a szelvénynek is, ugye, amit ugye most legutoljára mondtam, a handicapnek, a vendégéstőknek, ezeknek is simának kellene lennie. Holnap kielemezzük majd, akár nyerünk, akár nem, hogy ezzel mi a helyzet. És majd holnap kiderül, hogy ez miért szerencsejáték, vagy miért fogadunk úgy, ahogy fogadunk. Úgyhogy, tehát a lényeg az, hogy hétfő van, nem kell kapkodni, ezek a meccsek vannak, azzal a téttel tegyétek, ami kényelmes nektek, de mondom, én most csak azért, mert ez a pár meccs van, nem fogom emelni a tétet, 500 forintokkal játszom, aztán ennyi. Holnaptól viszont már van Bajnokok Ligája, kedden Bajnokok Ligája, szerdán Bajnokok Ligája, csütörtökön Európa Liga, Európa Konferencia Liga, aztán péntek, szombat, vasárnapnak megint jönnek a prémium bajnokságok, a bőség zavara lesz megint, hogy mit játszunk. Hogyha valaki több pénzt szeretne feltenni, akkor inkább ezekre a napokra tartogassa. Európa Liga, Konferencia Liga azok nagyon jók, ott azért elég sok pénzt lehet nyerni, vagy hát jó oddszokat lehet megcsípni, jó kombinációkat lehet megcsípni, illetve a hétvégi bajnokokon is, a péntek, szombat, vasárnapi bajnokokon is, angol, német, olasz, spanyol bajnokokon, meg ugye a magyaron is, és most már lehet, hogy MB2-t is fogok rakni, tehát figyelgetem azért ezt is. Úgyhogy ennyi igazából. Ha valakinek vannak jó tippjei, tegyétek fel nyugodtan ide a csoportban. Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy ti mit gondoltok erről az egészről. Tegyétek fel a szelvényeiteket egész nyugodtan. Vagy ha azt is, hogy a tippjeimet megjátszatok, azt is nyugodtan tegyétek fel. De itt most tényleg segítsünk egymásnak egy picit, hogy hogyan legyen egy picit élvezetesebb ez a tipmix fogadás. Nem görcsösen, hogy tényleg érezzük jól magunkat. A meccs is
szerintem izgalmasabb, hogyha bekapcsolod, este leülsz, talán egy pohár sörrel, és akkor nézed azt a meccset, hogy van érdeked benne. Juventus, ezt vettem fel ma, úgyhogy remélem, hogy ma nyernek esetleg 2-3-0-ra, és akkor ugye az mind a két szervényünkön tökéletes eredmény lenne. Én nem gondolnám, hogy az Udinese gólt is fog rúgni a Juventusnak, mindegy, ez egy részletkérdés. Örülök, hogyha megnéztétek a videót, ha van ismerősötök, hívjátok meg őt, és a csoportban több szem többet lát, próbáljunk egy kicsit okosabban játszani. Persze úgy, hogy ez mindenkinek jó legyen. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, maradjatok majd velem, mert remélem, hogy még fogok tudni feltenni ilyen frankokis videókat, és remélem, hogy holnap el tudom mondani azt, hogy ezekkel a szervényekkel nyertünk. Na, jók legyetek, fogadjatok, még van időtök rá, este 9-kor kezdődnek a mérkőzések, vagy ha van jó ötletetek, akkor nyugodtan tegyétek fel, mert én is kíváncsi vagyok rá. Oké, köszönöm, sziasztok!